Pillangóknak, tündéreknek és cigányasszonyoknak öltözött apróságok gyülekeztek szombat délelőtt Topolya központjában. A nagyapáti Kukac Péter, magyar hagyományőrző és néprajzkutató társulat szervezésében felelevenítették a farsangi népszokásokat. Az óvodások, az iskolások és a civil szervezetek képviselői színes maszkokban élőzene kíséretében sétáltak végig a városon. A legkülönfélébb jelmezeket öltötték magukra a résztvevők. Győri Zsanett rajzfilmfigurának öltözött. Azért, mert én cuki akarok lenni. A tájházba érve vidám mulatozás vette kezdetét. Mindenki táncolhatott az álmenyasszonnyal. A gonoszt és a rosszat jelképező kiszebábút is elégették a rendezvényen. Fehér Áron igazi busóként vett részt a programon. A laptopon megnéztem és láttam, és megült, és nagyon tetszett nekem. És ki segített elkészíteni ezt a jelmezt? Anyukám. A gyerekek körbe táncolták az égő bábot. Én az idén varrucszájú zombinak költöztem, és anyukám segített a jelmez elkészítésében. Ha meghallok, fektessetek egy nagy fordróba, de előtte fürdessetek ürvös borba. Az asszonyok elsiratták a nagybőgőt annak rendje és módja szerint. A bőgőtemetés hagyományát elevenítették fel. Farsang végeztével a nagybőgőt eltemetik, tehát régen őseink ilyenkor húsvétig, tehát farsang végeztével zenés mulatságban nem vettek részt. Ez volt a jelentősége, tehát a nagybőgőt eltemették, és akkor nem mulatoztak tovább. A farsangi kavalkádból nem maradhatott ki a fánk, a forralt bor és a meleg tea sem. Még néhány nap szól a néphagyomány szerint a mulatozásról. Szerdán a nagybőjt kezdetével csendesebb időszak következik egészen húsvétig.